Halló, Tessék. halló, én vagyok Mike, és szeretnék bejelentkezni, a fodrászatot keresek. És kihez? Hát egy ilyen fodrás, csak szeretném megkérdezni, hogy ugye nekem ilyen nagyon hosszú göndör a hajam. Göndör a hajad? Igen, és nagyon hosszú. Figyelj, odadom a És, fodrász, jó? És akkor jó, meg tudod vele beszélni jó, a legjobb, köszönöm, nem? köszönöm. Jó, az úgy. Jó, oké, persze. Laci, tudsz jönni egy pillanatra? Kicsit, Bocsánat. ez olyan pálott, Ne haragudj. pálott. Halló, tessék. Halló, maga a fodrász? Igen, én vagyok. Na, szóval nekem ilyen nagyon hosszú göndörhajam van, és az vele a probléma, hogy nem tudom megmosni, mert nincs hozzá megfelelő samponom. És azért szeretném levágatni, de valahogy úgy, hogy elősépábba legyen, és hogy hátul föl legyen egy kicsit nyírva, és akkor úgy oldalról pedig így valahogy hasonlóan. Az nagyon megoldható ott? Tehát, hogy oldalt meg hátul kellene felvágni géppel? Igen, de nem csak így egyszerűen, hanem úgy kéne, hogy ne legyen annyira emelkedése. Húha. Itt laksz Józsa-ligetben? Nem tudsz lejönni esetleg, hogy Hát, megnézem a hát hajad? de, hát, igen, de le tudok majd, csak most éppen nem ott tartózkodok, amíg csigiri. És akkor mikor jössz errefelé esetleg, vagy mikor szeretnél jönni hajat vágatni? Hát holnap esetleg, vagy egy időpontot tudna nekem adni? Persze, persze. Holnap délelőtt tudlak fogadni, vagy pénteken inkább délután. Hát igen, hát akkor nem tudom. Hát igazából péntek estére kéne, mert akkor lesznek ilyen állinterjúk. Jó, a péntek este is jó 8-ig itt vagyok, hány óra fele tudnál jönni? Hát péntek délután mondjuk olyan 5-7 fele. 5 vagy 7 óra? Melyik legyen? Hát olyan 6-ig. 6. Akkor én 6-ra beírlak, és akkor megbeszéljük személyesen, hogy akkor hogy vágjuk le, hogy ide jöttél, jó? Jó, oké, köszönöm szépen. Csak Jó, az, hogy... akkor 6-ra vállak, köszi szépen. Jó, Hello, oké, hello, köszi. visz,